Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát igen, eltaláltátok, ez lesz a miénk. A Lenyino.hu mai epizódjában igazából szokásosan telket fogunk tisztítani, de mivel megjött az új traki, és tegnap kipróbálgattuk Verpeléten egy 2 méteres kis akácosban, ahol ilyen vagy ilyen kővastagságú akácok voltak, úgy gondoltam, hogy akkor mi volna, ha bevetnénk itt is a gépet. Természetesen annak a barockának nem fogunk neki menni, mert nincs értelme, de ami a feladat lenne, és nem olyan díszes ez a terep, az az, és ami a nehezét adja az egésznek, hogy ott, itt, meg azt hiszem még 2 helyen, de ott biztos vannak benne ezek a korábban kivágott és kazalba ide lehelyezett ágak és gajak. Na most, hogy ide bejövünk az Ivekóval, meg az ágdarálóval, először ugye ki kéne építeni magunknak egy jó kis infrastruktúrát, aztán ezeket a fákat szépen depusztatni kéne. A telek nem nagy, szerintem egy ilyen 7-800 négyzetméter, úgyhogy igazából én itt jövök végig, ahol lehet trakival, és jól látjátok, meg halljátok, hogy Ákos már elkezdte ezt a területet kitakarítani, mert hát szokás szerint építési területen vagyunk, és itt pedig végig tele van shifter, úgyhogy mondtam Ákosnak, hogy nagyon óvatosan szépen tapogassa le a területet. Itt van a trakónk, én meg most annyira nem érek rá dumálni, mert jobban szeretnék pénzt keresni, úgyhogy kezdjünk bele! Vettem észre. Durván haladósabb a meló, meg sokkal kockázatosabb is, mert mutattam nektek az előbb azt a vasat, találtam abból még 2. Hát akkor meg is mutatom. Hoppá! Ilyenkor nem örül a tulajdonos Gézuka, de megnéztem a kés állapotát, elég jó. Úgyhogy behatolok ebbe a gyönyörűségbe.
Na, hát igazából nagyon szerencsétlen a pálya, mert hát sose értettem ezt, hogy így kivágunk valamit, néha föld felett 50 centivel. Jön szépen sarjról fakad, trakóval meg nem férünk el, ez már azért komolyabb, mert le se kellett hajolni, egy föld felett egy méterrel. És igazából ennek köszönhetően, hogy nem nagyon lehet, tessék, íme szintén mindenhol ilyen csonkok, itt is, úgyhogy nem nagyon lehet olyan szépen egyenletesen haladni. Úgyhogy szerintem, amit akartam a trakival megmutatni, ezt úgy megmutattam. Ahol tudok, még traktorozok, mert nagyon ilyen tört a terület, tagolt. Úgyhogy amit tudok, azt még így óvatosan letraktorozom. Aztán jövök én is kézikaszával, és akkor elkezdjük ezeket a borzalom kupacokat, amik például itt is meglapulnak. Nem tudom, látjátok-e? Ott, vagy mibe akadtam bele? Ja, hát itt. Tessék. Ezeket innen szépen ki kell majd szedni. Adagolható állapotba tenni. Lehet őket darálni, lehet bejönni az Iveco, és akkor darálhatjuk őket, de ezzel el leszünk. Úgyhogy bele kéne húznunk. Majd innen folytatjuk. Na ahogy. Igazából traktoros, kaszálós részekkel meg vagyunk. Mutatom is nektek, hogy haladtunk. Nagyon jól. Megnézem az időt. 3 óra hosszája csináljuk a műsort. Reggel 8 jöttünk, most pedig 10:42 van. Körbe takarítottunk, körbe kikíseztünk mindent. Hát ezekkel azért el leszünk majd itt. Ákos már belekezdett a feladat a kicsomagolásába. De igazából ennyi. Na, tehát ott tartottunk, hogy kiválogatjuk a régebbi zöld hulladékot, fölcsatlakoztatjuk az Ivecóra az ágdarálót, és akkor jövünk befele darálni. Ezt, hogy válogatjuk, ezt nem videóznám, mert halálunalmas lesz. Szóval majd még jelentkezek. Na hajó, üdvözlök mindenkit! Második nap. Tegnap már nem jelentkeztünk be, mert igazából nem láttam értjét, mert a videó igazából azért készült, hogy a grillót kicsit bemutassam nektek, meg én is kipróbáljam, hogy ilyen igazán súlyosabb körülmények között hogy működik a traki. Szerettem volna kicsit leterhelni, mert szerettem volna, hogy ezt ti is látjátok. Szóval, amit mondtam, ezeket a borzalmas, gazalba rakott, mások által kivágott zöld hulladékot tegnap kiválogattuk. Azt hittük, hogy meg leszünk vele ezen a munkával egy nap alatt, de nem. Igazából 3 napra lett betervezve, és én is úgy is számoltam az árat, de így, hogy megjött a traki, azért azt hozzá kell tenni, hogy nagyon-nagyon-nagyon nagy terhet, meg munkát vett le rólunk. Amit akarok nektek mutatni, még most egy kicsit finomra vasaljuk a pályát, így kamerán annyira nem jön keresztül, nem látszik. Tényleg az a lényeg, hogy ott Ákos a síttörménéken keresztül még egy kicsit ráigazít, én meg a tücsökkel akkor szépen nekiállok, és kivasalom még itt ezt a hátsó részt. Szóval innen folytatjuk. Na, itt is vagyok, és akkor, ahogy kezdtük az elején. Hát, ilyenkor így szoktam csinálni. Ügyesek voltunk meg jól lett. Tényleg, a vártnál szerintem sokkal jobb lett. Én kicsit kicsibe voltam, és vagy ezzel az összehordott ganéjjal mit fogunk majd kezdeni, de megoldottuk. A trakó az tény is valahogy nem volt olcsó, de iszonyat munkát fog így levenni rólunk. Hát tessék, itt van, 1,5 napot spórolt nekünk maga a gépezet. Ja, egy kis különlegesség, nagyon féltem, ilyenkor mindig félek ilyen telkeken bemenni valahova, hogy ugyan mit fogunk találni, mindig van mit találni, ahogy mutattam a film elején is. Találtunk szögvasat, találtam egy ilyet, ezt megtaláltam, de ezt Ákos már nem találta meg, csak vakon. Ezt viszont már én találtam meg,
Itt látszik, el is kapta a kés, illetve, de itt is. Mi ez? Ja, ugye, bringa első villa. Na és akkor gyertek, megnézzük a kések állapotát. Azt mondja, hogy jaj, de jó helyen álltunk meg. Egy pillanat, és mutatom is. Ahhoz képest, amire én számítottam, azt nem mondom, hogy gyári állapotú a kés, de azért sokkal roncsoltabb felületre számítottam. Igazából ennyi. Szólunk a megrendelőnek, hogy legyen szíves, vegye át a munkát. Reméljük, ki is fog fizetni. Szóval, ennyi volt már a lenyíró.hu. Tudjátok a jelszót, találkozunk legközelebb. Sziasztok!